Virágoznak a völgyben a kerti virágok, még zöldel a nyárfa az ablak előtt. De látod a mottan a téli világot, már hó takará el a bérci tetőt. Még ifjú szívemben a láng sugarú nyár, s még benne virít az egész kikelet. De íme sötét hajam őszbe vegyül már, a téldere már megüté fejemet. Elhull a virág, eliramlik az élet. Ülj hitvesem, ülj az ölembe ide. Ki most fejedet, kebelemre te védd le. Holnap nem omolsz, ez sírom fölibe. Mondd, ha előbb halok el tetememre. Könnyezve borítasz eszem födelet, s rábírhat-e majdan egy ifjú szerelmel, hogy elhagyod érte az én nevemet. Eldobod egykor az özvegyi fátyolt, fejfámra sötét lobogó lakaszt. Én feljövök érte a síri világból, az éj közepén s oda elviszem azt. Letörleni véle könnyeimet érted, ki könnyeden elfeledét hívedet, se szívsebeit bekötözni ki téged, még akkor is ott is örökre szeret.